Itt állok a kibontott sonkacsonttal. Nézzétek meg, milyen gyönyörű. Szerintem én erről még le tudok vágni egy kis sonkát. A sonkát szépen kis kockákra vágom, és holnap, amikor elkészítem belőle a sonkás krokettet, ezeket a kis sonka kockákat bele fogom tenni. Remélem, jól sok lesz belőle. Ha nem, nem baj, hiszen van még a hűtőben néhány sonka vég Olaszországból, azok pont jók lesznek hozzá. Ma addig fogunk eljutni, hogy fogom ezt a gyönyörű sonkát, levágom róla, amit még lehet, utána forrok egy óriási lábost, megtöltöm hideg vízzel, beleteszem a sonkát, és szépen elkezdem főzni, mint egy húslevest. Meglátom, mennyi hab lesz a tetején, hogyha nem lesz túl sok, akkor csak leszedem a habot, hogyha rengeteg sok hab lenne, akkor az első forrás után lecserélem rajta a vizet, de szerintem ennél nem fogom ezt megtenni. Szóval hagyom utána néhány órát bugyogni, és hagyom, hogy leredukálódjon róla a víz. Aztán, amikor elkészült, éjszaka kihűl, és holnap irány a sonkás krokett. Remélem itt lesztek, addig is egy kérdés. Szerintetek miért kell hideg vízben kezdeni a sonka csontfőzését? Tudjátok? Osszátok meg kommentben. Holnap jövök!